Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Kedves testvéreim, évközi 6. vasárnap van, a 30. Zsoltárból így imádkozunk. Te légy oltalmazó kősziklám és megerősített házam, hogy megszabadíts engem, erősségem és menedékem valóban Te vagy, neved miatt vezess és irányíts engem. Kedves testvéreim, 6 hetes szentmisét mutatunk be kis Lajos testvérünk lelki üdvéért. Kérjük a mindenható Istent, hogy adjon neki örök nyugodalmat az ő országában. A házasság hetét ünnepelte a társadalom, az egyház. A bátorszéki plébánia is bekapcsolódott a párokkal együtt. Együtt készültünk, együtt imádkoztunk, és kértük a mindenható Istent, hogy áldja meg a házasokat, a házasságra készülőket. Ebben a szent misében a párok majd az oltár elé jönnek az evangélium után, és megújítják előttünk azt az ígéretet, amelyet házasság kötésük alkalmával tettek Isten szent színe előtt. Mi imádkozunk értük, hálát adunk a mindenható Istennek, megköszönjük, hogy ők vannak nekünk, hogy tanúságot tesznek, hogy megmutatják, hogy igenis a házasság az egy nagyon fontos a társadalom életében, nagyon fontos a családban pedig a gyermek, amivel Isten megajándékozza őket. Értük is imádkozom a Szent Misa áldozatban, kérem a mindenható Istent, hogy adja rájuk áldását. A Szent Mise kezdetén tekintsünk magunkba, kérjünk bocsánatot a mindenható Istentől. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én igen nagy vétkem. Kérem azért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem, Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Dicsőség a magasságban Istennek. Az Atyának fia,
mert egyedül te vagy a Szent, te vagy az Úr, te vagy az egyetlen Fölség. Könyörögjünk! Istenünk, tanításodból tudjuk, hogy az őszinte és tiszta szívekben akarsz élni. Kérünk, alakíts át minket kegyelmeddel, hogy méltó hajlékod legyünk, ami Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasd már Jeremiás proféta könyvéből. Ezt mondja az Úr. Átkozott az az ember, aki emberben bízik, aki halandóan támaszkodik, és akinek szíve elfordul. Olyan lesz, mint a cserje a pusztában, semmi jó nem várhat, és kiaszott sivatagban tanyázik, sós és lakhatatlan földön. Áldott az az ember, aki az Úrban bízik, akinek az Úrban van a reménye. Olyan lesz, mint a víz mellé ültetett fa, amely gyökereit egészen a folyóig ereszti. Ha jön a hőség, nem kell félnie, lombja mindig zöld. Szárasság idején sem kell aggódnia, akkor sem szűnik meg gyümölcsöt teremni. Ez az Isten igéje. Thank you.
Evangélium Szent Lukács könyvéből. Az apostolok kiválasztása után Jézus lejött a hegyről, és egy sík terepen megállt. Rengeteg tanítvány sereg lett köréje, és hatalmas tömeg vette körül egész Júdeából, Jeruzsálemből, valamint a Tíruszi és a Szidoni tenger mellékről. Ekkor tanítványaira emelte tekintetét, és megszólalt. Boldogok vagytok ti szegények, mert tiétek az Isten országa. Boldogok vagytok, akik most éheztek, mert jutalmul bőségben lesz részetek. Boldogok vagytok, akik most sírtok, mert sírástok nevetésre fordul. Boldogok vagytok, ha gyűlölnek titeket az emberek, kizárnak körükből, és megrágalmaznak, és neveteket, mint valami szégyenletes dolgot emlegetik az emberfia miatt. Örüljetek, ha majd ez bekövetkezik, és ujjongjatok, mert nagy jutalomban részesültök a mennyben, atyáik is így bántak a prófétákkal. De jaj nektek, gazdagok, mert már megkaptátok vigasztalástokat. Jaj nektek, akik most jól laktatok, mert éhezni fogtok. Jaj nektek, akik most nevettetek, mert sírni és jajgatni fogtok. Jaj nektek, ha az emberek hízelegnek nektek, hisz atyáik is így tettek a hamis prófétákkal. Ezek az evangélium igéi. Szeretném megkérni a párokat, jöjjünk ide az oltár elé. Tessenek csak bátran ide két oldalra jönni. Örülök, hogy ilyen sokan merték vállalni, hogy itt az oltár előtt megújítják házassági fogadalmukat. Most pedig ősi magyar szokás szerint újítsátok meg egymásnak tett fogadalmatokat, ígéreteteket itt az egyház közössége előtt. Az Anya Szent Egyház törvénye szerint, és téged elmondta, hogy még a holtamig.
semmiféle bajban, és Isten keresztül segélyen. Kedves ünneplő házastársak, szeressétek továbbra is az Istent, ő legyen legfőbb kincsetek és végső célotok. Ne csak időben, hanem lelkületben is jussatok egyre közelebb hozzá, hogy egykor, mint hűséges szolgáit fogadhasson titeket, az örök élet boldogságát adhassa jutalmul. Szeressétek továbbra is egymást. Uralkodjék köztetek békesség és egyetértés. Egymás gyengéit viseljétek kölcsönös türelemmel. Hordozzátok közösen az élet terheit. Ezzel is gyűjtsetek magatoknak kincseket, melyeket a moly el nem pusztít, a rozsda meg nem emészt. Segítségünk az Úr nevében. Uram, hallgass meg könyörgésünket. Könyörögjünk, mindenható örök Isten, te megajándékoztad szolgáidat a házas élet kegyelmével. Add nekik, kérünk, hogy gondolattal és cselekedettel mindig a jóra törekedjenek, csak benned bízzanak, kegyelmed ajándékait elnyerjék, az őket egybefonó szeretetet megőrizzék, és a föld élet után hozzád az örök életre biztonságosan eljussanak, hiszen a te akaratodtól függnek életünk percei. Te őrizted és tartottad meg itt álló testvéreinket a házasság szentségében. Sokasíts meg irántuk irgalmadat, és engedd, hogy oltalmad alatt továbbra is áldják szent nevedet, amely áldott mindörökkön örökké. Áldjon meg benneteket az Atya Isten, őrizze meg Jézus Krisztus, világítson a Szentlélek, tekintsen le rátok jóságosan az Úr, és könyörüljön rajtatok. Forduljon felétek kegyesen az Úr, és adjon nektek békességet életetek minden napján. Halmozzon el az ég minden áldásával, adja meg bűneitek bocsánatát, hogy részetek legyen az örök boldogságban mindörökkön örökké. A mindenható Istennek, az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek áldása szálljon rátok, és maradjon veletek mindenkor. Amen. Szeretett testvérek! Egy másik esemény is eszembe jut. Most, hogy a házas párok megújították egymás iránti fogadalmukat, ígéretüket, mégpedig nagy csütörtökre gondolok, nagy csütörtök délelőttjére, amikor olajszentelés van a székesegyházban, amikor a püspök atya meghívja papjait, hogy együtt újítsák meg ígéretüket, fogadalmukat, amit a papszentelés alkalmával tettek. Mindkettő alkalom, azt gondolom, a mai is és a nagy csütörtöki is egy tanúságtétel az egyház életében. Tanúságot teszünk arról, hogy elköteleztük magunkat, tanúságot teszünk a saját hivatásunkról, arról a hivatásról, amelyben Isten meghívott minket. És ilyenkor, amikor megújítjuk a fogadalmat, akkor emlékeztetjük magunkat. Emlékeztetjük arra, hogy gyengék és esendők tudunk lenni. Emlékeztetjük magunkat arra, hogy csak Istenben és Istennel tudjuk megtartani az ígéretünket, fogadalmainkat, vagy ő benne tudjuk megújítani azt a szeretetet, amelyet először éreztünk iránta, vagy ti éreztetek egymás iránt. Hálásak vagyunk a mai napon. Szeretnénk megköszönni a mindenható Istennek
hogy itt az oltár előtt újra kimondtátok, Isten engem úgy segéljen. És nem csak az Istent hívtátok segítségül, hanem nagyasszonyunkat, a boldogságos Szűz Máriát is, az összes szenteket. És újra azt kértétek magatoknak, hogy semmiféle bajban el ne hagyjátok egymást. Holtomiglan, holtáiglan. Szeretnétek ott állni egymás mellett jóban és rosszban. És nem csak ott állni, hanem segíteni, bátorítani, hogy együtt tudjatok a cél felé haladni, az a cél pedig maga az Isten és az ő országa. A híres orosz festőnek, Rubljovnak van egy csodálatos képe, a Szent Háromság ikon. Nagyon gazdag ez az ikon, nagyon elgondolkodtató, amikor az ember rátekint, és ez a Szent Háromságnak a titkát hordozza magában, ősi képét, és egyben mondhatjuk azt is, hogy a házasság szentségének ősi képét is hordozza. Mert ne feledjétek el, hogy amikor házasságot kötöttetek Isten szent színe előtt, amikor egymásnak kimondtátok az igent és megfogadtátok egy életre, akkor a Szent Háromságos Egyistent hívtátok segítségül, és a Szent Háromságos Egyisten belépett a ti kapcsolatotokban. És abban a pillanatban a Szent Háromságos ikonnak a tükörképei lettetek a világban. Az Isten megszentelte a kapcsolatotokat, az Isten szentségi rangra emelte a kapcsolatotokat, ahogy ő belépett, amikor igent mondtatok. De hogy az ikon is készül, úgy készül a házasság is. Kiválasszák a legcsodálatosabb fát, kifaragják, megművelik, mielőtt bármit is ráfestenének, amielőtt elkészítenék a csodálatos ikont. Valahogy így készül a házasság, és egymást készítitek, fölkészültetek rá, megfaragtátok egymást idézőjelben, hogy majd egy csodálatos képet tudjatok magatoknak készíteni, ahogy az Rubljov is tette. És amikor elkészül a kép, amikor elkészül az ikon, akkor tudjuk nagyon jól, hogy az ikon soha nem szokták elzárni, vagy elrejteni, hanem vagy a templomok falára, vagy az otthonok falára kihelyezik. A mai napon mi is valahogy ilyet tettünk veletek. Amikor meghívtunk benneteket, hogy újítsátok meg a fogadalmatokat Isten szent színe előtt. Meghívtunk benneteket, és az egyház falára kihelyeztünk benneteket, mint ikonokat. Mert jó rátok tekinteni. Jó, hogy emlékeztettek bennünket és egymást is, hogy Istennek elkötelezettek vagytok. És hogy ez továbbra is meg tudjon maradni, szükséges az, hogy Istenbe újra és újra belekapaszkodjatok. Szükséges az, hogy Istennek a kezét naponta megfogjátok az imádságban, a hűségben, az alázatban és az egymás iránti szolgálatban. Ha mindez megvan, még ha adódnak is nehézségek, ha adódnak is botlások, az Isten emlékeztet bennünket arra, hogy milyen fogadalmat és ígéretet tettetek vagy tettünk. Maradjatok az egyház szívében, ikonok mindannyiunk számára. Emlékeztessetek bennünket arra, hogy a ti házasságotokon, a ti családi életeteken keresztül az Isten szeretete ragyog közöttünk, és az Isten szeretete megérint bennünket. Csak a családnak van jövője, és csak a házasság szentségének. Mert a házasság szentségében az Isten különleges módon megáld, megsegít benneteket, és rajtatok keresztül bennünket is megáld. Ahogy Ábrahám az áldások embere lett az Ószövetségben, ti is így legyetek
az egyház életében. Áldássá legyetek elsősorban a családotoknak, áldássá legyetek a környezeteteknek, és magának az egyháznak is. Mert ha áldássá tudunk lenni, akkor az örömet, a boldogságot és a krisztusi szeretetet tudjuk sugározni. Amen. Hiszek az egy Istenben, mennek és földnek, mindenláthatónak és láthatatlannak teremtőjében. Hiszek az egy Úrban, Jézus Krisztusban, egyszülött fiában, az idő kezdete előtt. Isten az Istentől, világosság a világosságtól, valóságos Isten, valóságos Istentől. Született, de nem teremtő, az Atyával egy lényegű, és minden általán értünk emberekért, a mi üdvösségünkért, leszállott a mennyből, megtestesült a Szentlélek erejéből, Szűz Máriától, és emberré lett. Értünk keresztre feszítetti, kín halált szenvedett és eltemett. Harmadnapra föltámadott az írások szerint, fölment a mennybe, ott ül az Atyának jobbján. De újra lejött, ítélni élőket és holtakat, és országának nem lesz vége, hiszen a Szent Lélekben, aki az Atyától és aki származik, akit épp úgy imádunk és dicsőítünk, mint az Atyát és a Fiút. Ő szólt a proféták szavával, hiszek az egy szent katolikus és apostoli anya szent egyházból, vallom az egy kereséget, bűnök bocsánatára, várom a holtak föltámadását, és az eljövendő örök életet, amen. Szeretett testvéreim, Jézus új természet feletti életfelfogásra oktatott minket, kérjük segítségét, hogy megértsük és megvalósítsuk a tőle kapott tanítást. Hogy Isten országát és igazságát többre becsüljük minden földi kincsnél. Hogy egyházat tanítsa és mutassa meg a világnak az evangéliumi élet boldogságát. Hogy a mutató élet javai miatt meg ne feledkezzünk az örök értékekről. Kérünk téged, hallgass meg! Hogy bűneinket igaz bűnhallattal megsírassuk, és részünk legyen a Szentlélek urasztalásában. Kérünk téged, hallgass meg! Hogy Jézus nevéért béketűrő lélekkel viseljük el az élet mindenféle Istenünk, Mesterünk, add, hogy szívünkbe fogadjuk tanításodat, és ne engedd, hogy elkeseredjünk életünk próbatételei miatt, hiszen Te boldognak hirdetted azokat, akik álhatatosan kitartanak az irántad való hűségben.
aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Kérünk Istenünk, hogy ez az áldozati adomány tisztítson meg és újítson meg minket. Legyen örök jutalom forrása azoknak, akik teljesítik szent akaratodat, Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl mert benned élünk, mozgunk és vagyunk,
és föld életünkből nem csak jóságodat tapasztaljuk napról napra, hanem megkaptuk tőle az örök élet szállókát. A Szentlélek ugyanis, aki életre keltette a halálból Jézus, már elkezdte isteni működését lelkünkben, így reméljük, hogy a húsvét szent titkában állandóan részesít minket. És ezért mi is dicsőítünk az összes angyalokkal együtt, vidám lélekkel éneklünk, és hálás szívvel zengjük. Mert fiad, ami Urunk Jézus Krisztus által, a Szentlélek erejével éltetsz és megszentelsz minden, s néped gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát Istenünk, a Szentlélek által szentelt meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, s neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemben. Íme hitünk szent titka. Annak emlékét ünnepeljük tehát Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan föltámadt, fölment a mennybe, s második eljövetelét várva, hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot.
Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismert föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegyen minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel az ő jegyesével, szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanúkkal, magyar szentjeinkkel és boldogainkkal és minden szenttel együtt. Az ő közbenjárásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősíts meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgádat, Ferenc pápánkat, György püspökünket, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesíts kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk, jóságos atyánk, mondd magadhoz irgalmasan a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Elhűnt testvéreinket pedig és mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt mi is örökre gazdagon részesülünk, Krisztusunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Üdvözítünk parancsával, és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjaink, hogy irgalmatból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, s üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttél. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézed, hanem egy házad hitén. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. A
Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Béke veled. Béke veled. Béke veled. Béke veled. Béke veled. Az Isten báránya, ime, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához, Jézus az Isten báránya.
Krisztus lelke, könyörögjünk. Mennyei kenyérrel örvendeztettél meg minket, Istenünk. Add, hogy mindig olyan eledelre vágyakozzunk, amely az igaz életet táplálja bennünk, Krisztus, a mi Urunk által. Hálásan köszönöm a kórusnak is a szolgálatát a mai szent misében. És köszönöm még egyszer a pároknak, akik vállalták, hogy ikonokká váljanak itt az egyházközségünk életében. Most a Szent Mise záró áldása után majd várom a kedves testvéreket, a párokat a Ferencházba, egy kocintásra, egy szerény kis agapéra. Majd délután 3 órakor előadás lesz a Ferencházban, főtisztelendő Dalos Tamás püspöki jegyző úr fog előadást tartani a családcsoport szervezésében, de mindenkit szeretettel hívunk és várunk. Arról a témáról fog nekünk beszélni, tanítást adni, hogyan tartsuk meg a gyermekeket a hitben, az egyházban. Hirdetem a kedves testvéreknek, hogy szerdán 17 órakor a Szentmisét elhunyt édesanyáért fogjuk fölajánlani. 11 órakor elhunyt Keller Józsefné Magdolna temetési szertartása lesz. 16 órakor csendes szentségimádás, 17 órakor egy beteg gyógyulásáért ajánlom fel a Szentmisét. Pénteken 17 órakor egy család Amerikában elhunyt testvérért és hozzátartozókért ajánlja fel a Szentmise áldozatot. Pénteken ugyancsak 18 órakor felnőtt bibliaóra lesz, a 8 boldogságot vesszük. 19 órakor felnőtt szentségfelkészítő katekumenátus. Szombaton 17 órakor a Szentmisét a család hálából ajánlja a szűzanya tiszteletére. Jövő vasárnap, évközi 7. vasárnap lesz. 10 órakor a Szentmise áldozatot felajánlom elhunyt Kovács és Kelemen családokért. Most pedig fogadjuk az Úr áldását. Az Úr legyen veletek, a mindenható Isten tartson távol tőletek minden viszontagságot, s árassza rátok kegyelmének minden ajándékát. Tegye figyelmessé szíveteket szent igéje iránt, hogy elteljetek az örökké valóság örömével. Szívlejétek meg, ami helyes és jó, járjatok mindig Isten parancsainak útján, s jussatok el a szentek társaságában a mennyei örökségbe. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A Szent Mise véget ér, menjetek békén.